like a Hellcat. Sziasztok srácok, széles ebben a videóban. Megint American Witch Roleplay Szerven fogunk játszani. Amin áruszállítózni fogunk megint. Jaj, ne. És belemegyek. Mikor övet akartam becsatolni. Perdu beveri a fejét. De nem esik komolyabb baja. Mert megfogta az öv. Egy soros RP. Ó, kicsit lakolsz. Vagy én lakolok? Ja, én. Szóval ezt nem RP-zzük. Hát most ez a... Nem tudom, miért ment fel annyira RP-s a pingem. Ezt ne kérdezzétek. Össze-vissza ugrál. Első videó, azt tetszett nektek, már jött rá 5 like. És én ezt jónak veszem. Amikor 7 feliratkozón van, 8. 7 vagy 8. Szóval ja, azért 3 napja nyílt a szerver és 102 játékos. Így este. 10 óra van. 10 óra lehet. Szóval ja, eléggé jó szerver amúgy. Ezen erre elkám jött, bocs, csak. És nem fogok megállni. A PD igazoltat is. Megyünk, leadunk még egyet. A szakemberek lekötik az autót a trailerről. Na, még ezt leerpézik, kész. És mennyit kerestünk? 137 dollár, srácok. Ez már valami. Na, vágás lesz, még oda mérünk. Na, srácok, itt is folyunk. Az első fuvarunk az jó telt, mert kerestünk 137 dollárt, ha jó hiszem. És, ja. Most kivisszük a második fuvart, remélem most is keresünk annyit. Csak 98%-os volt a járműnk. És járműszállítók vagyunk. És ez a legkeresettebb munka, és ez ad a legtöbbet. Én szerintem. De most, ez most komoly. Jó, a Hungry Life-os mind. Beveri a fejét, Perdu, hol van. Gratulálok, hülye gyerek. 200-zal kell rohannod. És így, amúgy így kapunk kevesebb pénzt, láttátok, és az én hibám volt. Na hát, de ez van. Ó, itt most mi a... Az igen. Az igen. Úgy tartottam, hogy ez nem az én hibám volt, hiszen én mentem olyan 60-nal, a srác ilyen 80. És belém rohant. De itt nem lehet kizuhanni szerintem kocsiból, úgy mint Hungry Life-on. Egyből rossz, mert így nem igazi, de ez is rossz, hogy a játék rosszul mondás, hogy amikor kirepülsz. Semmi baj nem lesz, de hát most ez van. Úgyis vártam még erről a szerverről videók. Ugye nagyon megkedveltem ezt a szervert. Szóval ja, ott van a áruszállítónál vagyunk most. Hoztuk neki a kocsit. Amúgy kérdezte egyik ismerősöm, hogy csak ilyen bemappolt kocsi az a GT San Andreas, nem, ez csak az a válaszom, hogy ez csak az, amit ad a áruszállító, a járműszállító. És mindjárt megmutatom, és a következő részben fogom mutatni, hogy milyen kocsik vannak. Mert nem sima GT San Andreas-ra nem ugye meg van csinálva normálisan bemappolt kocsik. Na szóval, következő rész az nem tudom mi legyen. Jaj, de bányász munka lesz a következő rész. Viszont bemutatom a bányász munkát. Mert
ugye miért ne? Hiszen nemrég nyílt a szerver. Még ki sem próbáltam azt. Nem tudom, meg lehet, nem... Nézzétek meg mennyi órán van, összvisz. Karakterkor 22. Még nem vagy pontozva. Hova? Autószállító, karakterpénze. Nem mutassa, hátra jövő szervene. 213 percem van, szóval. Nem játszok ma sokat. És ezért csak így feljövök videózni. Hogy legyen videóm. Amit fel tudok tölteni nektek is. Nem szoktam már így RP szerverekkel játszani, csak így videóba. De mindenféleképpen összegyújtok egy kamaróra. Az nagyon tetszik. Na, eldobjuk még ezt utolsót. A helyre. Na, merre? A PD. Ja, srácok, előbb megállított a PD. Egy olyan fél órája. Azt elengedtek, mert ugye kimagyaráztam magam, hogy minden, nem tudom, beadtam, hogy kis Noki vagyok, minden, 9 éves Noki. Azt így elengedettek. Olci mondták, hogy jó, inkább hagyjuk, menjünk is. Nekem, hogy történt, hogy követtem azt a nyilat, azt a szembesámba mentem. Azt a PD meg megállított, de bazd meg, nincs okosítványom semmi. Azt csak úgy kiszálltam, beírtam, leerpiztem pár, felteszi kezeit. Minden. Itt volt megállítás. Azt nem lőttek sokba, elővette sokkolót non-RP-sen. Azt hozzáteszem. És nem lőtt rám, hanem elengedett. Jó, mondom. Na, még megvárjuk, még felrakja. Nézzük, mennyit kerestünk. Na srácok, 134 dollárt, na ez már valami. 1531 dollárunk van, ez már jó. Na srácok, ez a videó annyi is lett volna, tetszik, nyomj egy lájkot, iratkozz fel. Szil voltam, sziasztok!